Sziasztok! Ebben a videóban a YouTube-ról egy kis pár plusz információról fogunk beszélni. Ez lesz a part 1, majd lesz part 2 is 15 feliratkozónál. Jó, kezdjünk is bele. A YouTube-ot 2005. februárjában alapította 3 korábbi PayPal alkalmazott. Az első magyar nyelvű címmel és leírással ellátott videót 2005. október 22-én töltötték fel rá. Novemberben a céget 1,65 milliárd dollárért, akkori árfolyamon számolva 318 milliárd forintért vásárolta meg a Google LLC, és azóta annak leányvállalataként működik. A Google Plus agresszív üzletpolitikája miatt magát a YouTube-ot is részlegesen integrálták a közösségi hálózatba. Bizonyos korábban elérhető funkciók, például a kommentelés csak Google Plus-ra regisztráció után volt lehetséges. Google Plus megszűnésével mindezt törölték. Lesz majd itt a part 2, vannak a képek. 15 feliratkozónál. Ha tetszett, dobj egy lájkot és iratkozz fel. És ne felejtsd meg megosztani. Sziasztok!